A nagy horgászboltja. A bolt bejárata felett egy rozsdás harcsa sziluett nyikorgott a szélben, pont olyan ütemre, ahogy az ember térde 40 felett nyekereg. Belépni ide nem egyszerű vásárlás volt, hanem időutazás. A levegőben a giliszta föld, a dohos gumicsizma és a meg nem valósult álmok szaga keveredett. Éppen a damilokat rendezgette a polcon a nagy horgász, amikor a csengő, éles bántó hangon jelzett. Megérkeztem én, mint a törzsvendég. Az öreg horgász kalapja zöld volt és kopott, a mellényén pedig több volt a sörfolt, mint a kitüntetés. Ahogy a pult felé csoszogtam, a szeme azzal a megszállott lánggal égett felém, amivel csak azok tudnak nézni, akik 30 éve várják a kapást. Ne is mondd! Tudom, miért jöttél, morogta elébe, miközben egy doboz gyanúsan izgága csontkukacot tolt felém. Megint elszöktek a halak, mi? Vagy az asszony szerint a horgászat csak egy legális módja annak, hogy órákig bámulj egy bot végére kötött semmit? A nagy horgász mélyet sóhajtott, és egy kopottas csalis dobozt tett le elém a pultra. Ide figyelj, fiam! A mai halak már nem olyanok, mint régen, ezek már olvasnak. Tegnap egy süllő visszadobta a horgomat egy cetlivel, hogy kérlek, válts márkát, ez a csali már nem divat. Irónia kell nekik, meg humor. Lehajolt a pult alá, és előhúzott egy neonfényű gumiműanyag izét, ami leginkább egy depressziós szöcskére emlékeztetett. Tessék, itt az új prototípus. Nem fogsz vele semmit, de ha bedobod a vízbe, a halak körbeállják és halálra röhögik magukat. Neked már csak ki kell merned őket a vízből. Közben én gyanakodva méregettem a műszöcskét. Nevetnek. Mi? Végül is ez is több interakció, mint amit a múlt héten kaptam a tótól. Ott ültem 2 napig, és az egyetlen dolog, ami megmozdult, az a gallérom volt a húzatban. Adja csak azt a gumiszöcskét. Ha már fogni nem tudok, legalább szórakoztatom a társaságot odalent. A pult mögötti polcokon nem csak damilok és ólmok sorakoztak. Voltak ott üvegcsék, amikre az volt írva, hajnali pára 1984, vagy a kapás, ami majdnem megvolt. A horgász végig simított az egyik poros dobozon. Látod ezt a csalit? kérdezte az öreg, s rámutatott egy szakadt tollcsomóra, ami úgy nézett ki, mint egy rosszkedvű veréb maradványa. Ez a néma tanú. Ha ezt felteszed, a halak nem kapnak be semmit, de kijönnek a víz felszínére, és elmondják az összes pletykát a tó fenekéről. Tudtad, hogy a pontyok szerint a horgászok csak azért járnak le, mert otthon nem ők a főnökök? Kicsit kényelmetlenül fészkelődtem a gumicsizmámban. 43 év alatt az ember megtanulja, mikor érdemes hallgatni. Csak egy sima úszó kellene szerintem, mondtam halkan. Olyan, amit látni is, ha rángatják. Az öreg horgász felhorkant. Látni. Minek azt látni? A horgászat lényege nem a látvány, hanem a hit. Ha látod, hogy rángatják, elkezdesz izgulni, rántasz egyet, és oda a pillanat varázsa. Neked süket úszó kell. Ez csak akkor merül le, ha a hal már a parton kéri a számlát. De látom rajtad, te is a menekülők közé tartozol. Nem halat akarsz te, hanem csendet, amit nem tör meg se a telefon, se a... Drágám, megjavítottad már a csapot? Kérdés. Az öreg előhúzott egy fiókot, amiből furcsa, kattogó hang hallatszott. Itt a legújabb fejlesztésem, a műfeleség. Bedobod a víz mellé a fűbe, és 10 percenként azt ordítja. Mikor jössz már haza? Garantáltan mindenki elkerül a parton legalább 200 méteres körzetben. Megkapod az áhított magányt, és még bűntudatod sem lesz, mert hiszen hallod a hívást. A nagy horgász ekkor előhúzott a mellén zsebéből egy szemmel láthatóan traumát átélt papírzsebkendőt, megtörölte a homlokát és rákönyökölt a pultra. De tudod, van itt még valami, a titkos fegyver, súgta nekem, mintha legalábbis államtitokról lenne szó. Úgy hívják, a megértő kukac. Ez a jószág nem ficánkol, nem akar megszökni.
Amint rátekered a horogra, halkan elkezd neked klasszikusokat szavalni. Olyan szépen mondja a verseket, hogy a halak a parton sorban állnak autogramért, és közben észre sem veszik, hogy már a hálónkban vannak. Persze, van egy hátránya is. Ha túl sokat szaval, a pontyok elkezdenek tőle melankolikusak lenni, és a végén még neked kell megvigasztalnod őket, mielőtt visszadobod a bandát. Elfojtottam egy mosolyt. És van hozzá irodalmi engedély is? Kérdeztem. Mert a halőr múltkor is gyanakodva nézett rám, amikor a botom végén egy gumicsirke lógott. Az öreg horgász szeme megvillant. A halőr? Ugyan már! A halőr is csak egy horgász, akinek elfogyott a türelme, és most bosszúból másokét is próbára teszi. Neki is csak egy láthatatlanná tévő kapucni kéne, amit szintén nálam kapsz meg. Ha felveszed, még a szúnyogok is azt hiszik, hogy csak egy magányos fűzfa vagy, és inkább a szomszédos rapsicra szállnak rá. Ekkor a táskájából előkotort egy régi szakadt térképet. Nézd csak! Itt a tó közepén van egy örvény. Sokan azt hiszik veszélyes, de én tudom az igazat. Ott lakik a világ legnagyobb dévérkeszege, aki valójában egy visszavonult könyvelő. Csak akkor hajlandó kapni, ha beadod neki az adóbevallásodat. Tavaly próbálkoztam nála a villanyszámlával, de csak megvetően visszaköpte, és küldött egy felszólítást, hogy rendezzem a hátralékot a vízimanónál. Kicsit még kotorászott a polcok között, aztán diadalmasan felmutatott egy apró csillogó kavicsot. Ez pedig a végtelen türelem köve. Ha ezt a zsebedbe teszed, képes vagy 30 évet várni egy kapásra anélkül, hogy egyszer is eszedbe jutna, hogy otthon talán már régen lecserélték az árat. Na mit kérsz végül? A szavaló kukacot? Vagy a modern iróniát? A végtelen türelem kövét? A megértő kukacot? Vagy a süket úszót? Azt hiszem, a csendet kérem, feleltem végül. Azt a fajtát, amit csak itt, nálad lehet kapni a pult alatt becsomagolva. A nagy horgász elégedetten bólintott és becsomagolt nekem egy üresnek tűnő papírzacskót. Jól választottál, fiam. A csend a legritkább csali. Csak vigyázz vele, ha túl sokat használsz belőle, a végén még meghallod, amit a halak gondolnak rólad. És hidd el, nem mindegyik dicséri majd a kalapodat. Az öreg nagy horgász ekkor hirtelen megállt, mintha valami eszébe jutott volna. Benyúlt a pult alá, és előhúzott egy kis, rozsdás csengőt, amit egy darabka spárgára kötöttek. Várj csak, grátisba kapsz tőlem egy antiszociális kapásjelzőt is. Ez nem akkor csilingel, ha a hal húzza, hanem akkor, ha bármilyen kétlábú élőlény 10 méteres körzetbe ér. Legyen az kirándulócsoport, hangoskodó gyerek vagy a polgármester a szórólapjaival, a csengő azonnal olyan hangot ad ki, mint egy dühös vatkan tüsszentése. Garantáltan mindenki menekülni fog a közeledből, te pedig zavartalanul meredhetsz a vízre napestig. Már éppen fizetni készültem, amikor a nagy horgász gyanakodva végignézett a modern, neonmintás széljackimen. Mondd csak, fiam, van nálad legalább egy műsiker tanúsítvány? Ha véletlenül tényleg nem fognál semmit, amire ugye 99% az esély, a hazafelé úton be kell ugranod a fagyasztott áruboltba. Ha így jársz, akkor ne tőkehalat vegyél, mert az Budapesten gyanúsabb, mint a tóparton a smoking. Vegyél majd inkább egy zacskó Mirelit borsót, és mondd azt otthon, hogy a pontyok elől mentetted meg a veteményest. Az asszony legalább látja a jó szándékot. Átvettem a zacskócsendet, a spárgás csengőt, és minden mást is, amit ajánlott, és elindultam a kijárat felé. A nagy horgász még utánam szólt a pult mögül, miközben már egy nagyítóval vizsgált egy gyanúsan kék színű gilisztát. És jegyezd meg! Ha a parton mégis megkérdeznék, miért nem görbül a botod, csak mondd azt. Én nem halászom, én konzultálok a természettel. Csak a természetnek ma éppen lejárt a fogadóórája. A nagy horgász, a bolt eladója hirtelen a feje fölé kapott,
és leakasztott a falról egy teljesen átlagosnak tűnő, kopott szalmakalapot, aminek a tetején egy kék masni fityegett. Állj meg! Majdnem elfelejtettem a legfontosabbat. Itt a házassági békesapka. Ha ezt felteszed a parton, egy speciális jeladót aktivál, ami azonnal elküld egy hamis GPS jelet az asszony telefonjára. Eszerinte éppen a helyi barkácsboltban állsz sorban egy akciós csaptelepért, miközben valójában a harmadik doboz sört bontod a nádasban. Persze, ha hazamész, és még mindig nincs nálad a csaptelep, kénytelen leszel azt mondani, hogy a rablóhalak elragadták a szatyorral együtt. Elnevettem magam hálával telve, és a hónom alá csaptam még a békesapkát is. És mi van, ha rájön, hogy a tóparton nincs is barkácsbolt? Jutott eszembe a kérdés. A nagyhorgász csak legyintett, és egy cinkos kacsintással az asztalra csapott egy marék színes gumikarikát. Akkor beveted a B-tervet, ezeket a mű-szemrehányás elleni füldugókat. Ha otthon kezdődne a hegyi beszéd, csak illeszd be őket. Nem zárják ki a hangot, csak átalakítják. A kiabálás helyett úgy hallod majd, mintha egy távoli rigó énekelne a hajnali ködben. Te csak bólogatsz mosolyogva, ő meg azt hiszi, végre figyelmes hallgatóságra talált. Megfordultam, és már a kilincsen volt a kezem, amikor az öreg horgász még utoljára utánam morogta. De vigyázz, fiam, ha a tóparton egy rigó elkezdi ordítani, hogy mikor vágtad le utoljára a füvet, akkor tudd, hogy véletlenül összecserélted a füldugót a csalival. Akkor pedig nincs más hátra, bele kell ugranod a vízbe, és meg kell győznöd a halakat, hogy fogadjanak örökbe. Azok legalább csak tátognak, de egy szót sem szólnak. Kiléptem végül a boltból. A rozsdás harcsa felettem még egy utolsót nyikorgott, mintha ő is nevetne rajtam. Beleszagoltam az acskóba. A csendnek tényleg giliszta illata volt, de abban a pillanatban ez tűnt a világ legdrágább parfümjének.